Van-e villamosmérnök a társaságban? Jó, én is egy Szeretnék jól érezni magamat. villamosmérnök vagyok. Ennyi elég? Pécsi Egyetemen oktatok is valamelyest, hát inkább úgy mondom, csak a hobbiból. Én is tényleg nagyon régóta, kisgyerekkorom óta nagyon nagy zenebarát vagyok, tehát itt zenész van önök között valaki, aki valami hangszere játszik? Na az jó, az. Igen. Tehát a két dolog. Játszottuk. Mostanában hangmestereket is oktatok, ami egy nagyon érdekes dolog, sőt most szeretnék indítani Pécsi Egyetemen egy MSc képzést hangmérnökökből. Az egy kicsit nagyon nehéz dolog, de addig ilyen szakmérnöki dologként az így be fog indulni, tehát ez egy nagyon... Ugyanis ha nincsenek jó hangfelvételek, akkor nekünk annyi, hogy és sajnos, tehát mivel én nagyon nagy zenebarát vagyok, és nagyon-nagyon széles körben, tehát rengetegbe is került, tehát tulajdonképpen a gyerekkori rockzenétől kezdve a komoly zene az, ami most ugye a csúcs közelében van, és de hát a jazzszel is, főleg a hagyományosabb jazz barát is vagyok. Van egyébként olyan 2-3 ezer közötti CD-lemezem, 1000 körüli LP, tehát egy nagyon nagy zenei gyűjteményem van, úgyhogy én abban a társaságban tartozok, aki a zenei élvezet miatt vágyom a hi-fire meg a jó hangzás visszaadásra. Utóbbi időben elkezdtem egy kicsit teremakusztikával is foglalkozni. Ennek az adta az apropóját, hogy Pécsen biztos hallottatok róla, csináltak egy hangversenytermet, amiről nem szabad azt mondom, hogy nagyon rosszul sikerült, mert azt mondták, ezt mondom, ki fognak tiltani. De nagyon sok hiba van benne, aminek a nagy része szerencsére kijavítható. És valahogy itt próbálok egy kicsikét. Van egy híres hangmérnök, aki híres hangversenytermeket készített. Annak volt egy olyan mondása körülbelül, hogy tehát a teremakusztikának, és az szinte ugyanaz, mint a hangfalépítésnek is, kb. 70%-a ezoterika, olyan 20% körüli, 10-20% körüli tudományondanak meg lehet méretezni, és a 10-20% az a véletlen. Tehát ezért ez egy nagyon jó szakma is, ez a hi-fi high-end szakma, mert ebből nagyon jó dolgokat lehet csinálni. És tulajdonképpen erről szeretnék egy kicsit beszélni, hogy ez az ezoterika a tudományhoz hogyan kapcsolódik. Hát én végső soron az ezoterika is érdekel, azt úgy nagyon titokba kell tartani, mert manapság, aki ebbe belássa magát, azt úgy leírják rögtön a tudomány területén, tehát nagyon szolidan szabad ezekkel a dolgokkal foglalkozni. De ez egy butaság, mert rengeteg dolga, amit milliónyi tapasztalattal vannak rá, hogy működik, és nem tudjuk megmagyarázni, hogy azt mondják, hogy az nincsen, nem szabad róla beszélni. Tehát itt a hangzás téren ez tényleg ugyanez a helyzet van, hogy nagyon sok a tabu, meg a legnagyobb problematikája az, hogy nagyon nem ismerjük a fülünket, és még kevésbé ismerjük a agyunkat, ami a fülünk által keltett elektromos impulzusokat feldolgozza, és annyit már bebizonyítottak, hogy a zenésznek az agya egész másképp működik, mint egy nem zenésznek, azért is kérdeztem, hogy van zenész közöttetek. Tehát más területek aktivizálódnak zenehallgatáskor, mint egy commerce embernek. Az egész hifizés high-end a fülnek egy magas szintű becsapása, tehát a fülünket be kell csapni. Ez így nagyon egyszerűen hangzik, és azért nem tudjuk igaziból becsapni, és azért tartik az ezoterika irányába, mert nem ismerjük a fülünket. A fülünknek egy nagyon csomó paramit. Békesi professzorról biztos, hogy hallottak, ő egy Nobel-díjas magyar fizikus volt igazából. Nem volt hifis, de a postánál dolgozott, és azt kezdte idegesíteni, hogy a telefon hang ilyen szörnyet rondán szól. És rájött arra, hogy ha ő akar csinálni egy fülhallgatót, akár csak a telefon tél, ami szebben szóljon, ahhoz előbb meg kell ismerni a fület.
És innentől kezdve abba hagyta a telefonos fejhallgató felhasználáseket, és elkezdett a füllel foglalkozni, és azok különleges Nobel-díjasok, orvosi Nobel-díjat kapott úgy, hogy nem volt neki orvosi diplomája. Ennek ellenére az agynak meg a fülnek a dolgai nagyon-nagyon bele, és tehát amit most a füllel kapcsolatban tudunk és tanítanak, az 90%-ból jön hozzá. Amikor a 70-es években halt ő meg Amerikába, és azóta a fülnek a kutatásának az ilyen összefogása szinte teljesen megszűnt. Ezért szerettem volna is ebbe egy kicsit bekapcsolódni. Vannak ilyen egyedi kutatások. Egyébként a biológia meg az agykutatásoknál egy olyan alapvető probléma is van, hogy rengeteg csodálatos kutatási eredmények születnek, de a végén ugye ezek itt nagyon picike kis szeletek az egész tudományból, és nincs egy olyan ember, aki átlássa és közös nevezőt tudja ezeket hozni. Ezért a kutatásoknak a nagy része úgy eltűnik, és véletlenszerűen lesz csak hasznosítva. Ugye ez is egy örök vita, hogy hány csatornás hangrendszereket használjunk. A hifiseknek a nagy része azt mondja, főleg pénz szempontjából, ami nem véletlen, hogy 2 fülünk van, 2 hangfal bőven elegendő. Ez az egyik igazság. A másik csapat azt mondja, és kutatások is vannak erre, hogy végtelen sok hangsugárzó kéne a térbe, ami megfelelő térhatást csinálna, de hát az meg fizikai lehetetlenség. Voltak ilyen kísérletek ezzel kapcsolatban. Most van egy új rendszer, a 9.1-es, vagy 10.1-es, 12.1-es. De a lényeg az, hogy a szobának mind a 4 sarkába tesznek egy hangszórót, lent fönt, és azért beteszik középre egyet is, és általában 2 subwoofert tesznek, mert azért ott is azért van egy kis irányhatás, nem is annyira nagy. Ez nekem nagyon szimpatikus rendszer, ez csak hát egyelőre 12-11 néhány felvétel erre készült. Van egy processzor, ami a 5.1-es hangot erre átalakítja. Most ez tulajdonképpen ugyanakkor a hatás, mint a mono és a sztereó között. A sztereó is meg nagyon cikis dolog, én még a mono hangba születtem bele, és a sztereó hang is borzasztó zavaró volt eleinte. Tehát az, hogy egy virtuális hangkép alakul ki, ez nem egy megszokott dolog. Mai fiatalok ma így születnek, hogy ezt hozzászoktak ehhez a dologhoz. Na most ez a 9.1 csatornás rendszer az olyan, hogy nem csak a sztereókép virtuális, hanem a tér minden irányába, tehát teljesen gömb alakba létrejön a hangkép, és ezzel tényleg tökéletesen el lehet képezni a hangrendszer, csak hát ugye mostan rengeteg 9 jó minőségű hangszóró, az megfizethetetlen rendszer, meg ennek ugye sztereokompatibilisnek is lenne, ez milliónyi problémát vált ki, de 2 csatornával is gyakorlatilag nagyon tökéletes hangot lehet csinálni. Megint más kérdés a felhallgatónak a ügylete, az megint egy nem tudjuk pontosan, hogy ugye felhallgatós hallgatáshoz is egész más felvétel kéne, mint hangszórós hallgatáshoz, zenehallgatáshoz. De végig oda akartam kitérni, hogy létrehozták a 9.1-es hangrendszernek a szabványát, meg az 5.1-es, meg a 7.1-es rendszereket is, annélkül, hogy a fülünknek ezt a térhatásáról szinte semmit nem tudunk. Ez egy nagyon szomorú dolog. Egyetlen egy dolgot tudunk, hogy a bal-jobb, tehát a sztereó hatás hogyan működik valamilyen szinten, ugye a késleltetések fázisokból, de az, hogy például a lent és a föntet hogyan tudjuk megkülönböztetni, erre ilyen nagyon mesébe illő elképzelések vannak. Azt szokták mondani az orvosok, amire nem tudják, hogy a csecsemők ezt valamilyen megtanulják. De akkor lehet valamit megtanulni, hogyha az agyunk azt valamilyen módon érzékeli. Tehát ezt nem tudjuk, hogy hogyan érzékeli sajnos. De ezért nagyon-nagyon fontos lenne a hifi szempontjából is, hogyha jobban megismernénk a fülünket, akkor sokkal precízebben tudnánk, és egyszerűbb ilyen rendszereket tudnánk létrehozni, meg átkonvertálni, ugye akár a sztereó jelből csinálni egy ilyen sok csatornás teret. Hasonló dolog a koncerthangosításoknál is. Tegnap voltam Pécsen, a Zaratusztrát játszották, meg bemutatták ezt a szuper formatervezett
zongorának a hangzását ott Pécsen, a zenekari hangzással, ami nagyon izgalmas volt. Tehát egy nagy szimfonikus zenekarnak a dinamika tartománya az akár 120 decibel is lehet. Tehát tulajdonképpen a hallás küszöb és a fájdalom küszöb környékén tehát kihasználják. Itt a Zarathustra pont egy ilyen darab, ahol fantasztikusan halk részletek is vannak, és ami belefér, tényleg hihetetlen nagy hangnyomás. Na most a mai technika ezt tökéletesen el tudja csinálni, tehát ezzel a most már 380 kg samplinges mintavételezése 24 biten, tehát egy lineáris jelfeldolgozással ezt az egész dinamitartományt föl tudjuk venni. Na de most ezzel mit kezdjünk? Ezt hazavisszük ezt a felvételt, ezzel szinte semmit nem tudunk kezdeni, hogy ott kezdődik a dolog, hogy egy koncertteremnek az első dolog kikrém az, hogy az alapzaja nagyon picike legyen. Ugye itt Pesten a műpárt, ez a ház a házban technológiát csinálják, ugye mert megtalálták Budapestnek azt a legszörnyűbb helyét, ahol egy hangversenytermet lehet építeni, ugye ez megint a politika oldotta meg, hogy ott megy a vasút vonal, a hív, tehát forgalmas közegekben van, ez jó meg minden, csak ez azt jelenti, hogy majdnem, tehát másfélszeresére növelte az árát, abból lehetett volna még 2 vidéki hangversenytermet fölépíteni abból a pénzből, amit amiatt kellett ide pluszbe befektetni, hogy el tudják nyomni ezeket az zajokat. Tehát nagyon alacsony zajnak kell lenni, ha most itt decibelekből beszélek, ilyen 20 decibel körüli dolog, ami a nagyon nagy csöndnek számít. Na most gondolják el, hogy otthon a legjobb lakásban itt is a zajszint az legalább 20 decibel magasabb, tehát a 30-40 decibel körül van egy lakásnak, még a legjobb helyen is, nem beszélve egy ilyen forgalmas helyen, ott még magasabb. Most ezt a dinamikát le akarnánk játszani, akkor azt jelenti, hogy a csúcsok, tehát annyiban meg kell menni az hangerőt, mert ugye a halkrészek eltűnnek az zajba. Most, hogyha ezt megemeljük 20 decibellel, akkor bőven 140 decibel körül az a legdurvább fájdalom küszöb, tehát 120-130 decibel körül mindenkinek elér a fájdalom küszöböt, tehát élvezhetetlen lenne a zene. Nem beszélve a szomszédokról, hogy azok előbb-utóbb kiutálnak bennünket, mert a mély hangok azért a legjobb szigetelések mellett is elég jól tudnak terjedni, és azt szeretjük, én is nagyon szeretem az ilyen dögösebb mély hangokat. Tehát fizikai lehetetlenség, hogy egy hangversenytermet be tudjunk vinni a lakásba. És biztos hallottak az Ongapon, meg egy-két ezeknek utánzatával, egy 300 B-s diódával, 5-6 wattos teljesítménye. Igaz, hogy egy nagy érzékenységű, tehát tehát egy 100 decibel körüli érzékenységi hangsugárzóval, ami magyarra fordítva annyit jelent, hogy egy mostani normál hangsugárzóval az a 8 wattból kéne csinálni a 20-30 wattot, hogy egy normálisabb hangszóró is úgy szóljon. De ezzel a rendszerrel, ha nem is egy nagy szimfonikus zenekar, de egy kamarazenét és egy akusztikus jazz nagyon-nagyon jó életűen vissza lehet alakítani. A gond az, hogy nekünk is, meg a mai fiatalságnak, meg pláne hihetetlen mértékén romlik a hallása. Tehát ma egyre több bizonyíték van rá, már emiatt már megszóltak egy néhányan, de több cikket én olvastam róla, hogy úgy születnek a csecsemőknek a többsége, 80 körüli százaléka, akiknek 10 decibellel magasabban van a hallás küszöbe. Biztos hallottak a zajtérképekről, amit most csinálnak a Budapesten, Pécsen, meg azt hiszem Miskolcon elkészült már. Tehát ez egy elég buddhita dolog, mert ilyen számítógépes programmal találják ki, hogy a forgalomhoz képest mekkora a zaj, alig van benne mérés. De a lényeg az, hogy azért törekednek arra, hogy próbáljuk csökkenteni a zajokat, a városi zajokat, de hát ennél sokkal rosszabb az állandó fejhallgató zenehallgatás. És a gyerekeknél is, már az óvodában, általános iskolában ezek a gyerek-zsúri műsorokon hihetetlen nagy hangerőnek teszik ki a kisgyerekeket. És erre beindult itt Pesten, meg Pécsen is több mérés, hogy ezek a műsorok előtt, tehát vagy például egy ilyen multiplex moziba elmennek, ott is hihetetlen hangnyomás van. Vannak ilyen táncos, sportos rendezvények, tornatermekben, ahol megint
hihetetlen ilyen 120 decibeles csúcs hangnyomásokat méregettek ilyen helyeken, és van egy ilyen önkéntes csapat, aki nézi ezeket a gyerekeket a műsor előtt, és utána megméri a fülüket, hogy mennyit romlott. És hát elég durva eredményeket kapnak. De tény is való, hogy valamilyen módon ezt a hangterhelést csökkenteni kéne, mert most ez koncerteken is igaz, hogy tehát a hihetetlen sok kilovattal bántják a fülünket, és hát mivel oktatok is ilyen hangmestereket, hangmérnököket, nagyon-nagyon rossz az arány, tehát nagyon kevés a hangmérnök van, aki kellőképpen be tudja állítani, de mondom, hogy egyszer egy diákon meghívott egy diszkóba, hogy megmutatta, hogy milyen szép zenét csinál, meg minden, és tényleg olyan kellemes hangot csinált, és a harmadik szám után odajött a főnök, és föltolta csutkára a potenciométereket, és mondta, hogy ha ezt lemeri húzni, akkor már többet már nem lesz neki helye. Tehát egyszerűen a nagy hangerőre azt hiszik, hogy akkor többen jönnek, hogyha hangosan szól a zene, szóval nem tudom ezt elképzelni, hogy mi a oka neki. De tehát koncerteken is sajnos a mostani zenéknek a nagy részénél is eltűntek a dinamikák. Én nem tudom, volt valaki itt Pesten Dire Straits koncerten? Önök közöttetek? Nem volt senki sem még. Na hát az volt szerintem az utolsó gyönyörűen szóló hangverseny itt, amit lehetett hallani. Tehát ott tényleg a ilyen kis hordozható spektrumhozátorokkal a zenekarhoz tartozó emberkék minden szektorba végigméregették, és oda irányították tehát az egyes szektorokban, hogy a hangot egyedül beállítottak, abban az elején meg hihetetlen finom kis gitárszók, az más dolog, hogy bunkó volt a közönség, és akkor üvöltők, a halkrészek vannak, ez is hozzátartozik a dologhoz, de ott tényleg az gyönyörűen szólt. Az egy más dolog, hogy miután átépítették ezt a csodálatos sportcsarnokot, attól nagyságrendekkel rosszabb lett az akusztikája, neki nem jobb lett volna. Erről is, hogy én néhány szót mondok majd a teremakusztikáról. De a mostani zenében alig van dinamika. Most az viszont tudományos biológiai kutatás eredménye, hogy a 80-90 decibel fölötti hangnál a fülnek szinte mindenféle felbontó képessége nagymértékben romlik. Tehát gyakorlatilag a zenének az élvezete megszűnik. De hát úgy látszik, ez sem érdekel senkit se. Tehát komoly zenén is azért olyan részek, ami nagyon hosszantartó, tehát erős hangerő, nagyon ritkán fordulnak elő, ilyen beütéseknek, dinamika dolgok azok vannak. Ez is most egy kutatásnak a rész, hogy ez mit árt, mit nem árt, ez is egy külön tudománya. Tehát a fülbe, agyba legalább 12-13 ilyen amplitúdaszabályzó védekező rendszer van. Tehát például a dobhártyának a feszessége is egy bizonyos hosszantartó hangnyomás után ellazul a dobhártyánk, a kalapács is, tehát azok az izmok is egy kicsikét lazább kapcsolatot csinálnak, de a halló idegek között, idegpályák között is vannak egy mátrixok, ami ugye a sztereó hatást, pont ebben a térhatásba számít bele, és az agyban is vannak még, tehát a külső fül, belső fül, idegpálya és az agyban is vannak ilyen hangerő szabályzó dolgok, és tehát a fülnek ugye az egy spektrumanizátor hihetetlen, ilyen néhány százalékos eltérésű hangfrekvencia különbségeket meg tud különböztetni. Most ez a finom frekvencia megkülönböztetés 80 decibel fölött szinte exponenciálisan csökken. Tehát nem tudjuk az egyes hangszíneket sem megkülönböztetni ilyen hangnyomást. Gyakorlatilag a zene élvezhetetlenné válik, és hát ennek ellenére ebbe az irányba megyünk el sajnos. Na, akkor visszatérek erről a fülbecsapására, ami arról is egy nagyon röviden mesélek, hogy én erre a 60-as, 70-es években jöttem rá, én egy ilyen műszaki méréstechnikai szakközépiskolában, vagy akkor technikumban jártam, és egy nagyon jó csapat volt, és minden évben legalább 2-3-szor ilyen kis házibulit tartottunk, régen még ilyen gyakrabbak voltak a házibulik. És az egyik ilyen helyszín a Balaton partján volt valamikor ősszel, a másik helyszín meg otthon nálam.
és mind ilyen zenebarátok voltunk, táncoltunk, szólt a zene. A Balaton parti szántódon volt ez a hely, ezt szabadtéren rendeztük meg, és ott volt egy ilyen videótonnak egy ilyen, azt hiszem maximum 5 wattot lehetett kihozni, ilyen sztereó kis hordozható magnója, arról hallgattuk a zenét. Nekem meg volt egy eléggé ilyen jól szóló hifi berendezésem otthon, és én először azt hittem, hogy hülyéskednek, tehát ott a szabadtéren, ugye féltek is, hogy esetleg valakit zavarunk, az a 2x5 vagy 3 watt körül teljesítményre időnként oda jöttek, hogy ez túl hangosan szól, le kéne halkítani. Nálam meg egy jó hatásfok hangsugárzóval 30-40 watttal hallgattuk a zenét, és időnként jöttek, hogy nem tudnék még kicsit rátekerni erre a hangra. Hiába volt nyitva az ablak, hogy zavarok, tehát nem is az érdekelt őket, tehát ugyanennek a csapatnak ez a néhány wattos videóton rádiónak a hangzása az hangosabbnak tűnt, mint nálam az a nagy teljesítményű hang. És akkor kezdtem meg, először azt hittem, hogy hülyéskednek, de mikor ez egy néhány éven keresztül megismétlődött, akkor már gyanúsá kezdett válni, mi a dolog. Hát a torzításokban volt, tehát nálam egy nagyon kis torzítású rendszer volt, a videóton, a rádió meg nagyon torzított. Ebben volt egy különbség, és ez a fülnek a becsapási módszere. Erre még egy nagyon érdekes példát mondanék, ez is valamikor a 70-80-as években lehetett, volt még otthon arról azt, hogy a Rákóczi úton volt ilyen zoom-szerű dolog volt, hogy ilyen nagy nyitott tér volt, és ott elmentem az ajtaja előtt kívül, a Rákóczi úton, akkor még az ajtó jóval kisebb volt, és ilyen nagyon erős brummogó hangokat hallottam, egy különleges mély hangokat. Mondom, itt valami zenekar játszik, vagy nem tudom mi van. És fölmentem a villamos osztályra, és egy videót a rádió szólt 2 darab Minimax hangszóróval. Láttatok már Minimax hangszórót, valaki ismeri? Igen. Na hát abból nagyon sokat gyártottak, rengeteget eladtak Amerikába, és ott én úgy ledöbbentem, hogy egy kis picike hangszóróba egy akkora mély hang, hogy az egész áruházat betöltötte. Nem volt egy szép, de adott egy ilyen brummogó hangot, és rendes volt. Hát úgy el is fejtettem a dolgot. Egy fél év múlva hozzám került 2 darab ilyen Minimax hangszóró, akkor még nekem egy Audi 149-es transztoros erősítőm volt, de már elég, tehát nem csörös transztoros erősítőm volt. De abban is azt hiszem, hogy transztoros végerősítő volt abban a videóton, a rádióban. Bekapcsoltam az erősítőmre, mint egy szokorrádió úgy szólt. Hát mondom, hogy ennyire hoztak az én erősítőm, mi lett tehát egész addig növeltem a teljesítményt, míg véglásban nem, annak az volt a cselben, tehát az is egy magyar szavazalom gumiembrános hangszóró. Sajnos ezt is lenyúlták tőlünk, nem tudtuk hasznosítani, a videóban találta ki. Egy különleges mágnestere volt, az 2-3 centi tudott mozogni a membrán, aránylag elég lineárisan. És annyira meg tudtam helyen, hogy véglásban, tehát elkezdett kerepelni, de csak egy kis húgásokat hallottam, semmi hangot nem hallottam. És hát akkor elkezdtem mondani, mi a különbség lehet az én erősítő, meg az a videót erősítő között, és valami, nem tudom, isteni szikra jött, és fogtam, azok 4 ohmos hangszórok voltak, hogy emlékszem, fogtam 2 darab ilyen, vagy ilyen cekászból föltekertem ilyen fél ohmos ellenállásokat. És a fél ohmos ellenállás sorba kötöttem, ilyen jó vaskos hangfalkábelen volt, sorba kötöttem a hangszóróval. Abban a pillanatban megjelentek a brummogó hangok, szemmel láthatóan meg sem moccant a hangszóró, és azt a hatást el tudtam állítani. Nekem egy nagyon jó visszacsatolt, szinte nagy dumping faktorú, ugyan megfogja a hangszórókat, erősítő volt, és a videóton rádió valószínűleg nem ilyen volt. És akkor megint, ilyen egyszerű oszcilloszkóppal nagyságrend megmondom, hogy hát én megmérem, hogy mekkorát torzít ez a hangszóró. Mondjuk 40 Hz-en. Tehát amikor az én erősítőmre csináltam a 40 Hz-ből semmit, egy kis húhogást hallottam, mikor sorba kötöttem az ellenállást, akkor megszólalt 40 Hz-re a hang, persze nem a 40 Hz szólalt meg, hanem a harmonikus a 120 Hz. És akkor úgy nagyjából megmértem, tehát ezen a 40 Hz-en ennek a hangszórónak így 700%, tehát 7-szeres amplitúdóban jelent meg a 120 Hz-es hang, mint az alapharmonikus. Na most innentől kezdve minden hangsugárzó
ez a lényege. Tehát ahhoz, hogy egy 40 Hz-es hangot le tudjunk sugározni, egyrészt azt már nem is nagyon halljuk, csak érezzük, az egy méter, meg a fölötti membrán hangszóróra van a szükség. De most arra is nagyon-nagyon régen rájöttek, hogy hát ilyen nagy hangfalakat lakásokban, főleg a feleségek nem nagyon tűrnének meg nem is biztos, hogy jól legyen. Arról nem beszélve, hogy a 40 Hz-es hang a lakásoknak nagy részében se fér. Tehát az, hogy egy hang ki tudjon alakulni, az minimum egy fél hullám, de az a jó, hogy egy egész hullám belefér. Most nem tudom pontosan mennyi a 40 Hz-nek a hullám hossza, de jó pár méter, 8 méter, tehát egy 4 méteres szoba kell ahhoz, hogy ki tudjon alakulni rendesen ez a hangkép. Tehát ez szinte szóba se jött a hi-fi dologba, tehát a hi-fi-nek az átverése tulajdonképpen itt kezdődött a mély hangoknál. És ennek az egyik legnagyobb úttörője ez a Widortonnak a Minimax hangszórója volt, akik ezt a világon először legdrasztikusabban megcsinálták ezzel a 6-700%-os torzítással. És hát erre mondom én is azt, hogy jó, ennek a mély hangnak szinte semmi köze nincs a valóságos hanghoz, de még mindig sokkal jobb, hogyha van egy ilyen mély hang, ahhoz képest, mint hogy semmi nem lenne. Na most, ha elmenjünk valahol hangfalakat nézegetni, meg mit tudom én, körülnézni, meghallgatni, főleg nem szabad azon a helyen, ahol véglegesen ugye lesz, ugye arra ritkán van lehetőség, hogy oda lehet vinni egy hangfalat és az eredeti helyen kipróbálni. Tehát ettől függ, hogy ez a mély manipuláció mennyire kellemes nekünk. Lehet, hogy nagyon kellemes, szépen szól, de hogyha minél manipuláltabb ez a mély hang, annál rövidebb idő után unalmassá válik a zene. Tehát ugyanolyan hangja lesz egy basszusgitárnak, egy dobnak, egy bőgőnek, és nem a hangszernek a hangját fogjuk hallani. Valamelyest halljuk azért, mert a hangszerek ugye a harmonikus különböztetik meg. De alaphangból szinte semmit nem tudunk átvinni, mert az kéne a nagy membrán, meg nagy teljesítményű rendszerek. Tehát a harmonikusok nagyon-nagyon fontos dolgok.